Szeretettel köszöntöm kedves nézőinket Valentin napi dekor műsorunkban. Szerbusz, Babó! Szerbusz, Magdi, és én is köszöntöm a kedves nézőket. Jaj, hát sok szép minden van. Rengeteg mindent készítettünk ismét elő. Így igaz, reméljük, hogy sikerül egy-két ötletet adni önöknek, és szerintem csapjunk is bele. Csapjunk bele. Én már is szeretnék megmutatni egy tálca süteményt. Kicsit megkövül, de működik. Ezek ékszerdobozok, kérem szépen. Ugye Valentinra lehet ajándékozni ékszert is. Most meg csokit is. Meg virágot. De nem mindegy, hogy ezt hogy tálaljuk. És ezeket a kis helyes dobozkákkal igen, fogom még tovább díszíteni virággal, gyöngyökkel. Rendicsek. Rendicsek, Magdi? Valentin, készítettél nekem ide egy ilyen... Igen, egy szép növénykét. Aha, ő micsoda? Hát egy ilyen kis zöld növényke, egy ilyen évelő Évelő. szobanövény, szereti a fényviszonyokat, normál lakásviszonyokat, nem szabad. Persze, azért óvatosan bánja vele. Jó, nem teszem tönkre. De azért ilyen cucmákokat szúrhatok igen, bele, ugye? Az bátran azt szereti. Dekupázsolt szívecs, rajta egy kis szalag, és azt mondta a Babó, hogy bátran beleszúrhatom, tehát én teljesen bátor leszek. Érzéssel, Magdi. Olyan, ugye jól érzed magad, drágám? Azt mondja, hogy jól érzi magát. Merne ellenkezni. Hát persze, egy ilyen fantasztikus esemény előtt. Szóval egy-egy szál kis élővirággal egy ilyen kis dobozkát nagyon ünnepélyessé, elegánsá varázsolhatunk. Én most erre egy kis rózsát tettem, de tehetnék rá egy orchideát is, vagy az azáliából a rózsaszínre teszünk egy... Így, ez már elkészült. Most egy kis szívecskés verzió jön. Nézd, szívecske. Csodálatos. És már is van neki egy kis hangulata. Bizony. És ezeket milyen technikával lehet elkészíteni? Mondtam, hát dekopázs. A dekopázs. A kedvencünk a dekopázs. Igen, tudod, ez az, amire te azt mondtad, hogy így majszolni kell, vagy mit kell vele csinálni. Jó barátunk a dekopázs. Az, így igaz. Hungarocellszív, betűzőnek hurkapálcikát használtam, és némi kis maradék szalaggal. Pont ma beszéltem egy kedves nézőnkkel. Wow, igen. Aki megmutogatott képeket a lakásából, hogy ő miket készít, hogy kap ötleteket tőlünk, meg nagyon kis kreatív. Fantasztikus tényleg, hogy miket adott elő, úgyhogy helyes. Nézik a műsorokat. Ha már lakásdísz, akkor ezt én előre már elkészítettem. Ez többféle technikával készült. Bocsánat, elkészültem a kis sütővel, ezt gyorsan megmutatom. De hagyom a Magdit érvényesülni. Helyes. Én vagyok. Feszített vászon. Le van alapozva egy ilyen, nem is tudom, fuchsia? Milyen szín ez? Szerinted? Ez? Aha. Nekem ez egy májva szín. Jó, akkor egy májva szín. De miután a fuchsia lehet májva színű is, tehát több fajta van, több szín, ez egy fuchsiás májva. Úgyhogy Magdi, jó volt a meghatározás. Szerintem is. Falap, csipke, szintén hungarocellszív, ez üvegkontúr matrica úgy, hogy föl van nyomdázva előtte a minta, és az üvegkontúrral van áthúzva, hogy térbeli legyen. Ragasztottam rá kis mozaik darabkát, és ez pedig az úgynevezett antikolásos technika, amikor a füstfóliát azt ugye a régi képkeretekről ismerhetik a kedves nézők, és azzal vontam be a szívecskét, és utána szépen összeragasztottam. De nézd, nem akarok beleszólni, látod? Jaj, hát nem látod? Nem látja, hát... Én azt akarom megnézni, Magdi, vagy szeretném, hogy lám ragasztó pisztollyal dolgoztál. Ugye szeretném a kedves nézőket csak emlékeztetni, hogy egyszer a Magdi azt mondta, hogy kizárt dolog, hogy ragasztó pisztollyal dolgozott, csak kétoldalú ragasztó. Rájött, hogy ez a tuti. Köszönjük. Köszönjük szépen, már ennyi volt. Szervusz, Babó. Szeretek a Magdival dolgozni. Következő. Igen. Ezt akkor hazavihetem, ugye? Hogyne, persze, hogyne. Valentin napi kis tündi-bündi ajándékok, kategória. Vízes tűzőhab. Abban vannak a rózsák. Szerintem egyébként, mint egy salvétagyűrű. Amit megtapogattál, azt szerintem a kaspó, de az egy más kérdés. És akkor így már is mutatnám, piros, májvás, mert természetesen Valentinra nem csak piros színű dolgokat ajándékozhatunk, hanem fehéres, feketét, tarkát, bármilyet. Ez így nagyon édes. Ezt gyertyatartóval is elkészítettem, de nem csak gyertya tehető bele, hanem ide is egy kis víz és egy kis virág. Jaj, hát ámolka. Hát puttó, persze. Ó, meg és hát
szívhez a kulcs. Jaj. Van itt minden Valentin. A Valentinban az a fantasztikus szerintem, hogy itt igazán elengedhetjük a fantáziánkat, ez lehet bohókás, lehet játékos, semmi komolyság, és mindenkit, akit szeretünk, megajándékoztunk. Tehát nem csak a szerelmünket, ez nagyon fontos, és el kell mondanunk, vagy mondani, hogy akit kedvelünk, nem csak szerelemmel szeretünk, hanem aki szívünknek kedves. Én lányaimnak is fogok Valentin napra kis apró Én meg az ajándékokat a Szent István 38-40-ben várom. Köszönöm. Biztos, ami tuti. Következő Magdi? munka. Igen. Ha már szívecs, és Valentin, és más szín, Igen. akkor ez illatpárna. Ragasztópisztollyal van összeragasztva. Természetesen, mert hogy annyira gyorsan kell dolgozni, hogy hát itt nem érünk rá, mert pörgünk, ugye? Amire szükségünk lesz filclapból kivágott szív motívum, darabka szalagok, egy darabka csipke, és félretettem ide egy kis tömőanyag. És akkor fogjuk a szívecsünket, ahhoz, hogy könnyebb legyen vele dolgozni, először felragasztom rá az egyikre a csipkét. Jaj, korálka. Szereted a korálkát? Igen. És viszont kérdésem is van, ha már Akkor itt tartunk. nem adok neked korálkát. Tőled kaptam. Jó. Már kaptam tőled. És él még? Igen. Vigyázol rá rendesen? Igen. Bizony. Mi nagyon szeretjük a virágokat, és a virágok nagyon szeretnek minket, mármint, hogy engem. Igazi? Ne tessék csodálkozni. Én mutatnám, hogy mit kezdtem el. Mit készítettem elő? Szívecskék, több anyagból több alap, vesszőalap, vizes tűzőhab, és a rózsákat szépen egyenletesen elhelyezem mindjárt a szívembe. A szívedben. Következő alap, ez is egy nagyon helyes, előre készített. Ugye a fonalak, a kötött dolgok még továbbra is divatok. Ezt a szívecskét körbevettem egy kis türkész anyaggal, amit az előbb említettünk, hogy nem csak piros a Valentin, és közepére is még egy kis virágot teszünk, ide pedig egy cserepes virágot helyeztem el, az említett korálkát. Akkor én most, Tehát most az ollóval szépen levágod a csipkét. levágnám, hogyha nem tartanál föl, igen, Isten, a csipkét. Ne is, segítek megátolj nézni. meg. Tehát levágtam a csipkénket, ugye, amit fölragasztottam a szívecsre. Igen. És akkor most elkezdjük összeragasztani a szívecset. Igen, ragasztópisztolya. Igen, sietünk, nem érünk rá. Van, aki itt Nem, egyszerűen csak rájöttél, hogy ez a hatékonyabb technika. Hajcsát játszik. Nem és- szégyen elismerni, Magdi. Nem azt mondtam, hogy Jó. nem hatékony a technika. Egyáltalán nem azt mondtam, csak most az idő rövidsége, meg hát nem akarlak téged se feltartani, nehogy véletlenül valami baj legyen. Nem vállalja, hogy a ragasztópisztoly jobb, mint a két oldal ragasztó. De most ezt nem akarom két oldalú ragasztóval. Az is nagyon jó, az is klassz. Csak nem, hogy békén. Hát persze, hogy ne. Fantasztikus. Itt a végén el fogom téveszteni itt a dolgokat, aztán majd leshetünk. Nézzük, milyen szép lesz ezzel a kis apró rózsával a kis Nagyon szívecske. szép lesz. És ezek a rózsák majd... Hogyne? Szépen benyílnak. Tudod, azt mondtam az elején, hogy a Valentin napra ugye a szerelmünknek, meg akik nagyon szeretünk, azoknak ajándékozunk. Akit nagyon szeretünk. Tehát nekem. Értem. Örülök, hogy így érzed, hogy szeretlek nagyon. Hát persze. Süt belőle. Komolyan mondom. Vagy ez ragasztópisztoly a francba. Na hát akkor beragasztottam a szívecskébe az akasztót. Így megmutatom. Remélem nem topott össze a két oldala. Ugye van egy kis belül, ilyen kis És akkor oda mélyedésű. bele kell szuszakolni egy kis Igen, anyagot. csak még mielőtt beleszuszakolnánk, azért összeragasztom teljesen. Illetve hát úgy ne teljesen tessék összeragasztani, mint ahogy én csináltam rögtön a legelsőt, hogy sikerült teljesen élesbe. Jó volt, előről kellett kezdeni az egészet. A kisebbik lányomnak van egy kedvenc kis állatkája, egy medve. Hát valamikor dagadt medve volt, ő a tete. És mihelyest egy kis rés keletkezik rajta, ami most már könnyen megy, mert mindig kapirgálja, vékonyodik ugye a réteg, kissé viseltes és nagyon sűrűn mossuk, de hát azért szegény csak apad lejjebb, laposabb lesz, és akkor tudjuk megtömni,
ilyen bélés anyaggal, ha rés támad, és akkor rögtön szuszakoljuk bele a Na most ugyanez a anyagokat, szuszakolás fog következni. hogy ismét dagadt medve legyen. Jaj, hát hogy mondhatsz ilyet? Hát de hát az úgy tökéletes. Akkor a megmaradt kis résen elkezdjük szépen beletenni a tömőanyagot. Nem kell teljesen olyan hű, de nagyon megtömni, hanem csak, hogy ilyen kicsit ilyen párnáskás legyen. Érzéssel finoman, igaz? Igen. Szépen kitömjük. Jaj, mi készül? Még egy kis lógókát teszünk ide. Lógókát? Kis piros lógókát, kis szallagot, hogy még érdekesebb legyen. Még csinosabb legyen a kis készítményem. Úgyhogy Valentin napra is rengeteg ötlettel állunk elő, kedves nézőinknek, kedves vevőinknek. Jó. Nagy szívre, kis szívecske. Közben megmutatnám a kamerának, megtömtem a szívecset, és akkor most beforrasztjuk ugye itt ezt a rést, konkrétan beragasztó pisztolyozzuk. Bocsánat. Hogyha nem vetnek gátat az én tehetségem kibontakozásának. Senki nem merne. Na és Közben megmutatnám, elkészültem. örülök neki, hogy az arcomba teszed. Csak azért, mert a fekete póló az egy isteni háttér, a lila előtt nem úgy érvényesül. Na és most következik a kis türkiszem, mert olyan kis cuki ez a szín. Az is Nagyon jól szeretem. érvényesül a fekete előtt. De magányabb az a lila előtt, ne haragudj. Összefort a szívecském. Most jön az utolsó momentum, fölragasztjuk rá a kis Ez masnit. kis púderszínű, ez aranyosabb. Ez az púder. Igen, púderszínűt tanakodtam, hogy egy ekrű rózsa vagy a púderszínű rózsa. Na most ebbe én csak egy rózsát teszek, semmi többet. Az egyszerűségében lesz nagyszerű. Nézd. Hú, hát ha nem türkisz lenne, nézzek ez a rózsához ezt a... Megmutatjuk a kamerának, és a rózsához gyönyörű lenne ez a szívecske. Na, de hát a türkiszhez nem jó, úgyhogy ne haragudj. Nem is ajándékoznám neked. Elkészültem. Annyi még, hogy ha csinálhatunk belőle kis illatpárnát, Igen. amikor belerakjuk Jaj, a bizony. tömőanyagot, akkor micsoda egy ötlet, maximum 2 csepp illóolajat belecsöppentünk, és akkor utána illatozik. Nagyon jó. Izgi. Még egy-két dologra szeretném felhívni a figyelmet, kedves nézőknek. Mielőtt. Kifüggönyözünk. Fotóalbum szívecskével, Fotóalbum. kisebb-nagyobb. Igen. Igen. Tudú. Piros boa. És nézd ezt a piros Fényképalbumot. boát, hogyha buliba megyünk? Igen. Nézd, mit tudok ajánlani Valentinos hozzá. buliba? Szuper. Nyakunkra a boát, a piros boát, nyakék. Így, igaz? Ez üvegmedál. És akkor így. Szívecskék. Én azért tovább lépek, itt sorol, amíg a Magdi itt díszeleg a nyaklánccal, játszadozik egy kicsit. Ez a szívecske, ezt szagold meg. Igen. Levendula illat. Bizony. Rendjük. Úgyhogy rengeteg ötletünk van, fényképalbum, gyertyatartók. A gyertyatartó is Valentin napra egy nélkülözhetetlen kellék, ugyanis lehet megteríteni egy gyönyörű, hangulatos, romantikus vacsorához. Nagyon szép gyertyatartók. Szívecske. Szőrös szívecske. És lehet cukker szívecske. Más ötletünk hirtelen a Van, kedves de nézőknek. ezt megmutatnám a kedves nézőknek. mert ezt nem mutattuk meg. Hát mert hogy itt Nem hagytam hát félre elvetted lesülni. előlem a területet, meg a soridőt, meg a lehetőséget. Nem tudom, most akkor nekem külön kell venni egy másikat, vagy hogy most hogy legyen. Szerintem se. Ezt még gyorsan megmutatom. Én most kezdem felfedezni Egységcsomag. ezt a lehetőséget, és nekem nagyon belejött, mármint, hogy nagyon tetszik. Filc. Igen, ez a, hát szóval én nem tudom ezt az anyagot Gyapot, vagy nem is tudom, igen, hova kéne sorolni. És szóval én ezt nem szerettem, de hungarocell szív, én egyhez már hozzákezdtem, és ez egy tipikusan olyan technika, legalábbis, hogyha nem a majszoljuk azzal a szappanos vízzel, Ja. az nekem nem fekszik, az nem megy, de itt kiélhetjük magunkat, mert hogy kell egy tű hozzá, egy kifejezett nemezelő tű. Gondoljunk valakire erősen. Hát igen, és akkor tudod, mint a hosszú bábú esetleg,
Tehát fogjuk a... Azért a gyerekek is nézik ám ezt a műsort, Magdi. Ó, ez csupa jó, ez pozitív. Ez csak pozitív. A pozitív gondolatainkat súgáljuk. Az teljesen, hát mivel szívecskét készítünk, tehát van ez a speciális tű. Igazából nem nagyon fogja látni a kamera, ennek a tűnek a kialakítása olyan, hogy ilyen pici fogacskák vannak rajta, amivel beletömködjük ugye a hungarocellbe magát a textilanyagot, és ez egy baromi jó technika, mert ez pár perc. Nem kell semmi. Így igaz, mert hogy ennyi a dolognak a lényege. És ilyen tűt nálatok lehet kapni? Igen, nálunk filcanyagot is lehet, vagy igen, tehát ezt a nemezelő anyagot is lehet kapni, illetve ugye a hungarocell szív is. Voodoo dolog, ez így tetszene, így jöttünk. Rögtön gondoltam. Az előbb azt mondtad, hogy gyerekek is nézik. Igen, de hát ezt itt csendesen megjegyeztem. Aha, értjük. Hát tudtuk azt egyébként, hogy mindenkiben lakozik minden. Persze. Csak hát ugye ki hogy folytja el, meg hogy hát nem, meg hogy vállalja be, meg hogy nem. De ez nem az a műsor. Nem. Itt most kifejezetten Valentin díszeket készítünk, én is azt teszem éppen. Ez erre. És gondoljunk a szerelmünkre. No comment, kedves nézőink, no comment. Most megcsinálom azt is. Azt a közepét, mert különben mindjárt elveszi a szívségét. Pedig ez teljesen szívecs formájú. Miután végeztünk a legújabb családfánk felállításával a voodoo szertartás szerint, babó kedvéje kifejezetten, veszünk egy kis csipke maradékot. Hogy a romantika oltáron is áldozzunk. Így igaz, csak azt tesszük. Bemértem? Jól bemértem, szuper, látod? Nagyon jó vagy, Magdi. Szopcsi, ugye? Igen. Na most akkor ragaszd a pisztoly, csak a babó kedvéért. Semmi másért. Hát semmi, remélem, el is várom. Hát, na. Kicsit ilyen Cukiságos, nagyon. ámorosra vesszük a figurát. Hát ugye, hogy milyen jó ez a Valentin, hogy annyi minden belefér ebbe a Valentinba. Igen, főleg a csokoládé. A virág? Meg a csokoládé. A csoki mellé. Hát na. Így igaz. Tiszta szopcsi lesz. Meg egy jó kis romantikus vacsora. Akár egy romantikus utazás. Ó, persze. 3 hét szabadság. Akár. Megkérdezzük a főnökségnél, hogy mit szólnak hozzá. Pici pöttyökkel. Jó, ez rajta van. És Hamer Valentin, piros szívecs. Nagy szívre, kis szívecske. Jaj, már várjál már. Igen. És? Még egy. Halmozzuk az élvezetet. Igen. Keresztbe? Igen, kicsit úgy srévisz a vé. Ne káromkodjunk, kérem. Hú, hát így hirtelen, és dicsérje magunkat. Nagyon édes kis dolgokat csináltunk. Hát én jól vagyok, az biztos. Még nem végeztünk. Jaj. Tehát, szőrös szív. Nagyon jó. És, ha már említetted ezt a vacsorás jellegű dolgot, igen, meg az asztaldíszt, akkor mindjárt össze is dobunk egyet. Ha már az asztaldísz, akkor dekorkavics, karácsonyról megmaradt Tál, hogy újra hasznosíthatjuk. Így igaz? Ugye a rózsaszín gyertyával. Ezt most itten szépen beleszólom. Egyengetjük. Kicsit ilyen csili-vili. Nem baj, belefér a Valentinba. Szerintem is. A gyertyát leveszem és úgy rázd meg inkább, jó? De jó, hogy itt vagyok. Nélküled ez a műsor Hát ugye? nem is működne. Ugye? Na, ugye? Hát. Találtam otthon gömböcöket, és fogjuk a szívecskéket, és ráhelyezzük. Egy szál rózsát a kedvesünknek, ugyebár, hogy romantikus legyen a dolog. Akár. És elhelyezhetjük a kis ékszert
amit kap ajándékba a kedvesünk Valentin napra, valahogy diszkréten. Diszkréten. Hát persze, természetesen. Vagy oda bigyezthetjük valahova, és ha szerencsénk van, megtalálja. Ha nem, akkor kérem az úriembert, hogy jöjjön hozzá, én biztos meg fogom szerencség van, találni. nem találja meg. Még rakom. Ez most szegény legényke, hogy mégse akarom. Na, de hogy is. És akkor úgy gondolom, hogy Reméljük, hogy ismét adtunk néhány ötletet. Igaz? Most Valentinra. Valentinra. Kedves nézőknek, és várjuk Önöket vissza legközelebb. Viszontlátásra. Viszontlátásra.